and I'll keep it hush. Hát sziasztok, én UserX vagyok, és itt lennék egy kisebb féle bejelentő videóval, bejelentő, inkább mondjuk úgy, hogy kérdeznék tőletek, hogy kinek van eladó Cségo, azaz Counter-Strike Global Offensive-es skine, vagy skinei, mert igényt tartok arra, hogy megvegyem azoktól az emberektől, akiknek van, és azt most így elmondom nektek, hogy pénzt, tehát hogy rendes pénzt én nem fogok adni értük. Talán annyit csinálok, hogy adok vagy mesterencén cuccokat, azaz Giantot, Diaszettet, OP almát, de az nagy mennyiségben, vagy bármit, amit kérnek, bármelyik Skype PvP szerveren, és vagy az lesz, hogy Team Fortress 2 cuccokat adok, vagy cségós fegyvereket cserélek más cségós fegyverekre. Ez szerintem elég egyértelmű. Igen, és elnézést kérek, hogy a nyelvényjátékot még nem tudtam kihirdetni, igaz, hogy már megígértem, nem tudom, 8-30-ára, de nem voltam itthon, beteg is lettem, mert nem voltunk a Balatonon, és elég hideg volt, bementem a vízbe, és kijöttem, megfáztam. Ahogy halljátok, egy kicsit orrhangom is van, azért elnézést kérek. Igen, hát ennyit szerettem volna, a skineket lehet nekem küldeni is, de veszek is nagyon szívesen. Szerintem majd itt a képernyőn jobb szép sarkával, vagy akárhol meg fogjátok találni a Skype nevemet, hogyha ott szeretnétek velem beszélni ezekről, vagy a Steam nevemet, azt is felrakom oda, de leírásba is mind a kettőt lerakom. Tehát ennyi is lett volna a videó, köszönöm, hogy megnéztétek, remélem sokan fogtok erre jelentkezni, vagy már úgy jelentkezni, hogy kinek van skine. Igen, így. Na hát köszönöm a figyelmet, hogy UserX voltam, sziasztok!